Nagyban a Dávid is részt vett a lépcsőfutáson, városismereti séta, Tiszatavi Fesztivál, soron kívüli testületi ülés. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karszak Televízió napi hírműsorát látják 2022. augusztus 16-án 18 óra 5 perckor. Nagyban a Dávid tűzoltó főtörzsőrmester is részt vett a tatabányai turulmadárhoz rendezett lépcsőfutáson, s már nem első alkalommal. Amikor elindult Tatabányán a 419 lépcsőfoknak, igyekezett beosztani az erejét, hiszen a megfelelő edzés hiányában nagyon oda kellett figyelnie, hogy végig tudjon menni. Hát szerencsés helyzetben vagyunk, itt Karcagon lakunk, rengeteg komolyabb emelkedő van, szép hegyeink vannak, tehát tulajdonképpen a felkészülés az nekünk nem annyira szerencsés. Hát emeletes házunk nincs olyan, ami arra alkalmas volna. Legközelebb a Szolnokon található ilyen épület, ahova mondjuk csak egy edzés miatt elmenni elég költséges volna, de azért néha megpróbáljuk, tehát nem szoktunk olyan nagyon belefeszülni. Nem az a célunk, hogy a végén rosszul legyünk, elájuljunk, hanem hogyha egy adott helyzet azt kívánja, hogy egy ilyen teljesítmény után kell menteni, akkor még tudjunk. Tehát nem mi váljunk mentendővé. Így aztán nem tettünk bele olyan, így később kiderült mindent, tehát még bírtuk volna bőven. De ezt nyilván az elején még nem tudja az ember, hogy több évig nem volt ilyen verseny. Az évek azért telnek, tehát elindulni úgy, hogy rögtön mindent beleadjon az ember, nem biztos, hogy célszerű, egy praktikus, pláne úgy, hogy sportolgatunk, de nem annyira él sportolóként, inkább csak hobbi szinten. Tehát nem váljunk mentendővé, hangsúlyozta a tűzoltó. Számára nem volt kérdés, hogy feljut. Igazából az idő volt a kérdéses, hogy sikerül. Nem volt kérdéses, hogy feljutunk. Igazából az idő volt a kérdéses, hogy hogy sikerül. Dániel Sándor barátom, ő azt hiszem, hogy a 3 évvel ezelőttihez 3-4 másodpercet rontott, tehát úgy gondolom, hogy az egészen jó teljesítmény, tehát a fizikai erőnlétével nincsen probléma. Én nem tudom, hogy mennyi különbség volt a pár évvel ezelőtti idő és a mostani idő között, de nem lehetett túl sok. Egészségesen élni mindig érdemes, sportolni jó dolog. Nem kifejezetten ez, egészségesen élni mindig érdemes, sportolni jó dolog. Hát úgy gondolom, hogy ez sem kérdés. Ha lett volna tábla a vége előtt, hogy mennyi lépcső van még hátra, máshogy osztja be az erejét. Aki minden nap ki tud járni, gyakorolni, ismeri a terepet, tudja, hogy honnantól lehet tényleg beleadni mindent. Valószínű, hogyha a vége közelette jelező van, akkor biztos, hogy többet tettem volna bele, mert hogy akkor már érzi az ember, hogy mi erő van még benne, és látja a távot, nagyjából azért már fel tudja mérni. Nyilván ez azért annak kedvezőbb, aki minden nap ki tud járni, gyakorolni, de legalább hetente egyszer, ismeri a terepet, tudja, hogy honnantól lehet tényleg beleadni mindent. Nekünk igazából az volt a lényeg, hogy egy normálisan felérjünk, és ne váljunk ott tényleg mentendővé, hanem ha kell, akkor akár tudjunk dolgozni, és persze nem kell. De nyilván nem csak mi voltunk azok, akiknek pár év kihagyás után jött ez a verseny. Sok mindenki mondta, hogy hú, nagyon sokat romlott, volt sok mindenki, aki azt mondta, hogy nagyjából ugyanaz a teljesítménye. Úgy gondolom, hogy ez egy rálátást ad az ember saját magára, hogy embernek saját magára, hogy mi az, amit még tehet magáért, meg mi az, amire úgy gondolja, vagy gondolhatja, hogy jó erőben van, és megállta a helyét. Nekünk igazából az volt a lényeg, hogy felérjünk 2 év kihagyás után. Pánti Ildikó képviselő szervezésében a városismereti séták következő állomása a Szatmári cégcsoport vállalkozásainak a megtekintése volt. Újabb útitársainkat köszöntöm, azokat, akik itt vannak, érdeklődés mutatkozik, nem véletlen, örülünk neki, és bízunk benne, hogy élmény lesz, amit látni fogunk. És engedjétek meg, kedves utitársaim, hogy köszöntsem telepvezető urat, Varga László urat, aki végig velünk lesz, biztos, hogy ismerős,
Karcagon mindenki mindenkinek ismerős. Így van? Így a jó dolog. Egy városban vagyunk. És kedves telepvezetünk. Svec József vagyok. Igen, és ő pedig a kukoricamalomnak lesz. És lassan el is indulunk azért is, mert olyan előnyös helyzetben vagyunk, hogyha belépünk a malomba, a kukoricamalomba, akkor sapkát is tehetünk magunkra, meg köpenyt is. De miért kell a sapkát? Igen. Varga László, a Szatmári cégcsoport munkatársa elmondta, a volt rizshántoló malom területe ma már a Jászföld ZRT által üzemeltetett kukoricamalomé. Hát elsőnek is megérkeztünk a volt rizshántoló malom területére, ez ma már ugye a Jászföld ZRT által üzemeltetett kukoricamalom. Ott Svec József, mint üzemvezető bemutatta a malmot, ez egy gyakorlatilag 24 óra alatt 120 tonnát tud örölni, végigjártuk az összes szintet, a kiszerelőtől a gépészetig. Itt Svec József üzemvezető mutatta be a malmot, ahol 13-an dolgoznak, és a robot technológia is megjelent már. Az első emeleten van egy vezérlő, amit számítógép vezérel. Gyakorlatilag már megvan írva egy program, és az ott dolgozók állítják be, hogy éppen mit akarnak csinálni. Zsákosat, kiszereltet, kilósat, papírt, a sakost. Jó, tehát gyakorlatilag, ahogy elmondtam, 24 óra alatt 120 tonnát tud termelni a malom. Ez úgy néz ki, hogy összesen 13 alkalmazott van a cégnél, és itt gyakorlatilag egy vizesített technológiával indul a dolog. Az úgy néz ki, hogy van egy, az első emeleten látni fogjuk, van egy vezérlő, amit ugye minden számítógép vezérel, de hát gyakorlatilag itt már megvan írva egy program, és az ott dolgozóknak már valamilyen szinten minimális informatikai dolgokkal rendelkeznie kell. Ők állítják be gyakorlatilag a molnár, aki a malomba részt vesz effektív a termelés fő tevékenységi körébe, ő állítja be, hogy éppen mit akarnak csinálni, zsákosat, kiszereltet, kilósat, bobfóliásat, papírtasakost, ehhez kell írni a programot, vagyis nem kell írni, mert ezek már megvannak, csak azt kell elindítani. Ugye az üzem végén láthattuk a raktár előtt egy automata gépsort, ami úgy néz ki, hogy gyakorlatilag egy robot technológia van alkalmazva, ami a robot pakolja magának az egységraklapokat, ő formálja, ő rakja, ő veszi el, ő teszi le. Ez gyakorlatilag egy görgős pálya végén egy stretchfóliázóba landol a termék. Ez mindegy, hogy kiszerelt vagy zsákos. Ez egy stretchfóliázás kap, és akkor a targonca már a görgősor végéről csak berakja gyakorlatilag a raktárba, a megfelelő sorba a terméket, ahova onnan fogják majd kiszállítani, illetve a lekötött partnereknek megvan, föl van osztva a raktár, hogy kinek hol tárolják a késztermékeket. Mi próbálunk alkalmazni, vagy a malom próbál alkalmazkodni a levők igényeihez, ez ugye általában a szemcse méret, szemcse nagyság függő, illetve a víz hozzá, illetve elvevése véget történnek ezek a dolgok. Attól függ, hogy az extrudálók, vagy ezek a pejhe, a kukoricapejhet, akik felhasználják, krukisok, puffasztók, ők éppen ki milyen technológiája van, és ki milyen technológiára kéri az alapanyagot, és ehhez próbálnak itt alkalmazkodni az itteni dolgozók. Az üzem végén láthatóak a raktár előtt egy automata gépsor, ami gyakorlatilag egy robot technológiával van alkalmazva. A robot pakolja magának a raklapokat, ő veszi el, teszi le, és a végén a fóliázóban landol a termék, ahol a targonca a görgősor végéről csak berakja a raktárba a megfelelő sorba a terméket. Onnan fogják majd kiszállítani a kész termékeket. Most itt a betárolásnál eddig azt óránként durván durván két kamion tudtunk lefogadni, ez ugye most duplájára nőtt az új garotta, vagyis nőni fog, ha kész lesz, aminek már rövidesen kész van a határideje, illetve az elkészültség ideje. Ezzel szemben régebben volt itt mögöttünk 12 fémsiló, ami gyakorlatilag elbontásra került. Ez a 12 fémsiló ugye már nem korszerű volt, rozsdásodott, festeni kellett volna, megette az idő. Gyakorlatilag ez a 12 siló durván 3500-3200 tonna szemes termény tárolására volt alkalmas. Ezzel szemben most a tárház végén készül két nagy siló, ami darabonként 2500-at tud tárolni. Tehát az össztárolása 5000 tonna, tehát a két siló többet tud tárolni, mint az előző 12. Hát a régi rizshántól épületéből ugye az új malomból megmaradt egy része, illetve megmaradt a bejáratnál a tárház, az úgynevezett patozatos tároló. Ez egy 12000 tonna szemes termény tárolására alkalmas. Gyakorlatilag ez
nem éppen a legkorszerűbb, mert ez egy padozatos raktár, itt a gravitációs erő hatása miatt válta tároljuk ki a terméket. Gyakorlatilag ennek folyik most a körbelemezelése, a korszerűsítése, a vezérléstől a villanyig minden megújul benne, illetve kap egy külső héjburkozatot, ami lindabb lemezből készül, amit ugye időálló, nem rozsdásodik, nem kell festeni, illetve a beázást megszünteti, és az összképben talán javít az épületen. Mindemellett ugye a felső szinten van egy trepszint, ahol megmaradnak a fecskefészkek, az nem lesz beburkolva, sőt még újak is jönnek hozzá, mesterséges fészkek, úgyhogy az figyelemben van véve, és ennek függvényében halad lassabban ez az építkezés, mert ugye most éppen költözési ilyen időszak van, és akkor nem lehet zavarni a madarakat. És ahol most állunk, az a recepció, a Malomszállónak a recepció, a gyönyörű, hiszen itt voltunk mi is az avatáson, most rácsodálkoztak Pánti Ildikó vendégei is, hogy milyen szép, viszont hallottuk, hogy nagyon jól ki is van használva. Igen, mai napon is 50 fölötti létszámmal vannak szobáink kiadva, gyakorlatilag ez volt régen a Rizsántoló üzemnek mind az iroda része, illetve a szociális öltöző részeiből lett ez kialakítva. Úgyhogy most jelen pillanatban van 33 szobánk, amiből egy rokkant szoba, abban ugye nincs lakónk, de ha a többit levesszük, akkor gyakorlatilag 5 üres szobánk van jelen pillanatban, a többi az kiadás, folyamatos bérlés alatt áll, úgyhogy meglepően sokan vették igénybe már az első évben a szállót. Ez ugye kimondott a munkásszálló, tehát csak munkások, bérleti szerződéssel kötött munkások jöhetnek, de itt a Karcagon ugye most rengeteg beruházás zajlik, folyik, kezdődik, és mindenféle munkások vannak jelen nálunk. Ez a Sámándoktól a Penny-ig, az Agrosprintig, minden, illetve épül a stadion, tehát mindenhonnan vannak jelen munkások, és ez az egész országból, tehát itt a Biatorbájtól Szegedig, Izsákig, sorolhatnám az egész országot, hogy honnan vannak szálló vendégeink. Úgy, hogy nagyon nincs is hirdetve, mert még most indultunk, mondom, december 1-jel nyitott, és már közel 70%-os kihasználtságon fut a szálló. Azt gondolom, hogy ez egy tartalmas délután volt, hiszen több mint 50-en eljöttek, és érdeklődéssel hallgatták az ön és a kollégái előadását. Reméljük, hogy vissza tudunk jönni, és újabb dolgokról tudunk majd beszámolni, hiszen azért itt mindig történik valami. Igen, én is remélem. Elméletileg nem sokára elkezdődik az új tönkölyhántoló malomnak a bontása, építkezése, de ez még azért hosszú távú folyamat. Engedjétek meg, hogy örömmel fejezzem, hogy ilyen sokan itt vagyunk. Gondolom, bárki való eddig élmények. Érdemes volt, ugye? Igen. Tudtuk. Köszönöm, kedves Lacinak, hogy tájékoztatást. Csónaktúrával ért ma véget a Tiszatavi Fesztivál. A zene és a természet kettősét a tó fölé kúszó esőfelhők sem zavarták, jól lehet, az időjárás szeszélyére sem a közönség, sem pedig a fellépők nem számítottak. Zenészek a parton, közönség a vízen. A Tiszatavi Fesztivál zárónapján az érdeklődők székek helyett ladikokban ülve élvezhették a zenét. A háromnapos fesztivál egyszerre szólt zenéről, mozgástól és gasztronómiáról. A szakadó esőben fellépő Kalmus Felicián és Bábel Klári számára is rendhagyó volt a mai nap. Itt ezen a fesztiválon harmadszor játszom, és mindig nagyon-nagyon szerettem a hangulatot. Ugye 2 évvel ezelőtt a megnyitógálán játszottam, akkor a szimfonikusokkal, és most nagyon örültem, hogy lett egy ilyen lehetőség, hogy együtt játszunk, úgyhogy én nagyon örültem. Igen, én is harmadjára vagyok, ez azért lehetett ez a szuper ötlet, mert egy második alkalommal egymást követte a 2 koncert, és akkor az Ildi részéről felmerült, hogy hát ez nagyon jó, játszunk külön-külön is, de miért ne együtt is? És ismertük egymást már talán egyetemes éveinkből, és hát végképp nagyon megörültünk, hogy nem csak szóló repertoárt tudunk bemutatni, hanem valami duót, és közösen is tudunk játszani. Amikor a természet ennyire, hogy mondjam, ilyen zord helyzetbe hoz minket, akkor nyilván vannak olyan pillanatok, amikor az embernek össze kell szorítani, és fókuszálni kell,
Igen. Hát és akkor az első az egy dög, ugye a szél, az is úgy megindult, hogy tényleg alig győztük csipeszelni és a lapozást. Tehát nyilván, amit kívülről tudunk, az a szerencsés, tehát ilyenkor muszáj alkalmazkodni a helyhez, mosolyogva, vidáman. Igen. Ez a legfontosabb, jól éreztük magunkat, úgyhogy megoldottuk. Két tiszafüredi kikötőszínpad és egy valódi vízi előadás Szent Martinnal. A háromnapos zenei csemegét záró Bódd Opera a Magyar Tavak Fesztiváljának tiszatavi állomását búcsúztatta, hogy átadja a stafétát a Balaton Fesztiválnak, melynek augusztus 26-án Tihany ad majd otthont. Soron kívüli ülést tartott a Karcag Városi Önkormányzat képviselőtestülete a Városháza dísztermében. Az ülésen jelen volt Huba Imre, a Jászhegykun Szolnok megyei közgyűlés elnöke, Rencné dr. Bezdán Edit megyei főjegyző, Molnár Zoltán aljegyző, Karancsi Tamás, a megyei területfejlesztési ügynökség non-profit Kft. Ügyvezetője és Kispál László projektmenedzser. Elsőként az önkormányzat tulajdonában álló helyi közutak, közterületek kezeléséről, valamint az útcsatlakozás létesítések és a burkolatbontások szabályairól szóló 6/2022 másodikó 25-ei önkormányzati rendelet módosítására tett javaslatot tárgyalta meg a testület, majd egyhangulag elfogadta a módosítást. Ezt követően a megyei önkormányzat iparterület fejlesztés Karcagon című kiemelt projektjének előrehaladásáról szóló beszámolót fogadta el a képviselőtestület, amelynek előadója Karancsi Tamás, a megyei területfejlesztési ügynökség non-profit Kft. Ügyvezetője volt. A napirendi pont és ezzel a beszámoló egyhangulag került elfogadásra. Szepesi Tibor polgármester megköszönte az eddig elvégzett munkát, és reméli, hogy az iparterület fejlesztése a jövőben is ugyanilyen ütemben fog haladni. Az ülés során a fennmaradt további két napi rendi pont zárt ülés keretén belül került megtárgyalásra, amelyek során díjak kitüntetések adományozásáról döntött a testület. A képviselő testület következő soron kívüli ülése 2022. augusztus 19-én pénteken. 10 órakor hagyományosan ünnepi önkormányzati ülés lesz, majd munkaterv szerinti testületi ülés 2022. szeptember 29-én csütörtökön kerül megtartásra. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagypontsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!